Na igen, na ez. Ez az a hely, ahová el akarunk jutni. Igen, mert meleg van. Mert itt a tengerpart. Mert egzotikus hely. Mert lélegzetelállító. Mert vendégszerető. De... a terv? Jó, a végrehajtás? Kocsik járat? Elállva. Reptér? Messze. Idő? Szorít. Nem volt olyan egyszerű. Ma elmesélem nektek, hogy min mentünk keresztül, hogy sikerüljön mindez. Az út a motelig, a stresszmentes ott töltött idő, onnan a problémás reggel, és végül a sikeres repülés Egyiptomba. Ott van az én autóm, de nem tudok kijönni ettől a és nem tudják, hogy ki az. Na most mi lesz? Nektek is ballábbal kezdődik minden kirándulás, vagy csak nekem? Mi lesz ennek a vége? Végül is a rakás pénzt adtunk ki ezért. És ne is beszéljünk arról, hogy több mint 4 hónapja gyűjtünk rá. Miért 3,5 órás útról van szó, és a repülő reggel 7-kor volt, úgy egyeztünk, hogy egy nappal előtte indulunk, megszállunk Otopenyben, hogy ne legyünk fáradtak, tudjuk kiélvezni Egyiptomot első perctől. Hát igen, az úton sem unatkoztunk. Elég gyorsan odaértünk, hisz szinte végig autópálya volt. Észre se vettük, hogy elrepült az idő. A lényeg az, hogy odaértünk, mit sem sejtve, hogy mi vár ránk majd másnap. Na de addig is jöjjenek a videók, amik ott készültek. Most körülbelül így néz ki a szoba. 2 ágy, egy gyerek, egy tévé. Valahogy így néz ki ez a balkon, melynek hívják, ott van az autó lent, parkolva. És akkor holnap reggel mutatom meg a repteret és a repülőt. Remélem, hogy nem szól. Aztán lement, mert rendeltünk egy pizzát, valamit együnk. Pizza! Jön a pizza! Pizza! Să putem să ajungem să ne se facă foame înainte să plecăm la aeroport, ca să nu mâncăm la aeroport. Taka. Mâncăm acasă, gratis. Bine. Hát őszinte leszek. Nem filmeztem többet aznap. Fáradtak voltunk. Nem volt már erőnk páros nézni. Viszont még van ez. Aludnánk, csak nem tudom hogy. Elaludt, meg se lehet mozdítani. És a reggeli videó, amikor rájöttünk, hogy valószínűleg bajban vagyunk. Van egy baj, nagy baj, 2 baj. Hát a miénk az autó ott van, leghátul. És nem tudom kijönni, ott is le van parkolva egy autó, meg itt is. Azt hiszem van telefonszám. Na jó, megoldom. Megoldódik. Na jó, oké. Így néz ki egy optimista srác, aki akar menni Egyiptomba, ugye? Bárki a végét. Röviden, 2 hotel volt, egy udvaron. A miénkben hamar megtudtuk, hogy csak mi voltunk elszállásolva. A másikban pedig recepcióssal beszéltünk, és ő mindent megtett, hogy megtudja, hogy ki a kocsi tulajdonosa. Megnézte a kamerát? Nem látszott semmi. Felhívtak minden szobát. Senki sehol. Aztán a végén ráfeküdtem a dudára, de nem kaptam egyebet, csak egy csomó káromkodást. Aztán... Na, végül úgy oldódott meg, hogy valaki elhozott onnan, de akarták fizetetni a parkolót. Szóltam nekik, hogy a reptéren ingyen lett volna parkolás, úgyhogy megkérem szépen, hogy ne csinálják a hülyét, mert nem szívesen hagyom ott az autót, hanem azért, mert muszáj, tehát nem tudok kijönni sehol. Itt vagyunk a reptéren. Körül felállítani.
Be kell vallanom, hogy életemben először repültem. Olyan voltam azon a repülőn, mint egy kisgyerek. Komolyan. Olyan dolgokon csodálkoztam el, ami nektek valószínűleg normális. Szóval ne kacagjatok ki. Volt az a kis monitor a repülőn, mutatta, hogy 10 kilométer magasan voltunk. 800 km/h sebesség. Én meg csak próbáltam viszonyítani, hogy kb. Autóval félút Szentpál-udvarhely között, ami nagyjából 10 perc, mert kanyargós, meg rossz az út. Na, és ugyanazt a távolságot meg kell tenni, de csupán felfelé. És gondoltam magamban, hogy wow, 800 km/h, hát én életemben egyszer mentem 200-al autóval. Na, de az a 800, az 4-szer annyi. El se tudtam képzelni, hogy érződhet a Földön. Minden kis változást észrevettem a nagy repülő kis kerek ablakán, és mindenen csodálkoztam. Néha hangosan is felkiáltottam. Ilyennek tudod, hogy jú, egy hajó, de kicsi, az pedig mégis nagy kéne legyen. Nézd, Törökország felett vagyunk. Nini, egy hegy. Azok ott tükrök? Nézd, szikla! De jó, hogy magasan vagyunk. Fájdalmas lett volna neki csapódni 800-zal. DNS minta sem maradt volna belőle. Akkor jött az is, hogy nincsenek felhők. De jó, hogy itt jó idő van. Persze, ez meg akkor volt, amikor még nem tudtam, hogy Egyiptomban, mármint ott Hurgádában, egy évben csak egyszer esik. Na mindegy, képzeljétek el, mit gondolhattak a többiek rólam, aztán mit gondolhatott az asszony. A lényeg az, hogy 3 óra repülés 10 percnek érződött. Aztán a leszállás, olyan furcsa hangja volt, de rájöttem, hogy ezek így csinálták Jurassic Parkban a brontosaurusok hangját. Őszintén, ne hallgassátok meg. Na, jó, oké, még a taps is. Valójában akkor jöttem rá, hogy vazzeg, túléltük! Azok a dinoszauruszok vegák egészen, mindegy, nem is számít. Lényeg, hogy mumiákhoz jöttünk és a macskákhoz. Nem a dinoszauruszok. Buna. Furcsa, nagyon furcsa. Furcsa vagy, nem? Megérkeztünk. És megjöttünk. Örömtánc is volt. Ismered azt az érzést, hogy igen, ezt is megcsináltuk? Na, kb. Az volt bennünk. Ne is mondjam, csodálkoztunk a pálmafákon, mert életünkben akkor láttunk először igazi pálmafákat. Le palmafa. Palmieri, Și nu-ți plantați ornamentale. Az a sok kérdés, az a 4 hónap alatt, hogy lesz-e rá pénzünk, közben jön-e valami, mi fog történni, tényleg meg tudjuk-e csinálni, és a végén az, hogy odaértünk, az felemelkedő érzés volt. Ott volt az a szokatlanul sok szürke homok, a fura autók, a fegyveres őrök mindenhol, az a furcsa nyelv, de mindez a hotel fele, és azzal a tudattal, hogy most lenyugodhatunk, megcsináltuk, odaértünk, ott vagyunk, mert ami ezután jön, az már csak a szórakozás. Gondoltuk mi. Amíg még itt vagyok, addig el akarom mondani, hogy iratkozz fel. Sokat segít. Nekem nagyon sokat számít, neked meg pedig... Neked is számít. Szóval köszi. De hogy lásd, hogy itt még nincs vége, és az igazi érdekesség még csak most jön, ezt figyeld! Grand Aquarium. Na, oda megyünk. Csak még nem tudom miért vagyunk csak ketten, és senki más. Vajon elment volna busz?